Hát magában az Európa Unióban szerintem megváltoztatni nem sok mindent kell, hiszen egy jó dolog, pontosan azért, mert a nemzetek között azért elég szorosabbá vált a kapcsolat. Szerintem inkább az Európai Parlamentben a nemzetiség kisebbségekhez való hozzáállást azt változtatnám meg egy kicsit. Európa Uniót talán úgy képzelni, mint az Egyesült Államokat, talán, hogy minél közelebb kerülnek egymáshoz az egyes nemzetek, eltűnnek a kultúrák közti és a gazdasági határok. Az volna talán a legpozitívumabb az egészben, hogyha gazdasági határok tűnnének el, és kiegyenlítődne az egymás, tehát az országok közötti különbségek. Természetesen biztosan, hiszen nagyon fontos az itteni kisebbség számára, hogy minél több képviselője legyen az Európai Parlamentben, és egészen biztosan, hogy fog szavazni.